Meg is érkeztem, horgász helyre. Megpróbálok minél csendesebben mozogni. Hát, ha már a tegnapi etetésen vannak bent halak, és nem kéne őket elriasztani. Hát nem nagyon tudok lemenni a víz széléig, úgyhogy itt fönt lesznek a botok. És hogyha szákolni kell, akkor kijövök majd ide ehhez a fához. Itt le lehet jönni a vízhez, és akkor itt meg tudom majd szákolni. Mert ott még nagyon csúszós, kell neki még egy pár nap, mire megszárad. Kezdek az etetéssel. Megszúrom azt a két helyet, amit meg akarok horgászni. Nézzük. Egyszer. Igen, két marékkal szórok. Tegnap jól megszórtam a helyet. Ennél jobban nem hiszem, hogy meg kellene etetni. Halas etetőanyag van benne, és zöldajkú kagyló ízesítésű mikropellet, és rakok hozzá sima folyóvízi sajtos kaját. Akkor ugye ennek a kettőnek a keveréke lesz az etetőanyag. Rakok hozzá egy marék csemege kukoricát, egy másfél marékkal. Az egyik szerelés, amivel horgászni fogok, 40 g-os lapos metód etetőkosár, kis 8-as horog, csalitüske és ilyen kis bogyókkal próbálkozom. Kis 8 mm-es kis wafters, kis csalik. Hát, Tószegen a patkótavon ezekkel nagyon nagy keszegeket, kárászokat lehetett fogni, tehát ki lehetett vele válogatni a nagyobb halakat. Kíváncsi vagyok, hogy itt vadvizen hogyan működik ez. Huszonötös monofil előkét rakok föl, hát nem finomkorok. Tavaly próbálkoztam, mindig nézegettem, hogy mi az a határ, amit még elbír az előke, de kapás is van rá, ugye? Aztán egy csomó halat megpiercingeztem, úgyhogy idén 35-ös főzsinórral kezdek, és 25-ös monofil előke, ez bírta a legkeményebb kirohanásokat is itt az Agyván is, Tiszán is, illetve majd nyilván még a előkét majd még fonadzsinórra is cserélem, úgyhogy nem érdemes vele variálni. Lesz az így, ezzel is kapás. Tavaly ugyanígy pecáztam ugyanezzel a, talán még a előke meg a horog is ugyanaz, mint amivel itt fogtam a pontyokat. És van nálam titkos csali. Szomszédomtól kaptam cserebogárpajor. Elég káros ez a kertben. Horgászni viszont nagyon jó, úgyhogy felfűzöm. Remélem még élnek. Elég csúnya jószág. Hát, ha én pont lennék, így tavasszal egy ilyen pajor, ez biztos, hogy első számú kedvenc lenne. Mind a két szerkó bent van, szép üzögetések jönnek, tehát biztos, hogy sok kis keszeg lehet itt a területen. Mert ahogy beloptam a kosarat, valószínűleg etetőanyagot már csipkodják belőle. Rezegnek a spiccek, úgyhogy lesz itt szerintem majd nagyobb is. Ki kell várni. A harmadik nyúl megy itt el előttem. Jó, sokan vannak erre. Nem tudom, a felvételben nem hiszem, hogy lehet látni. Mögöttem meg egy ősz. 10 méterre, 15-re. Ott van.
most lett észre. Hello, győzbak. Volt rajta a gancs is. Na itt az első hal. És elment. Hát ez nem igaz. Pont most jövök el. Innen a botok mellől. Jaj, nem volt szerencsém. Hopp, az első halacska megvan. Kettő szem csemege volt fönt. Jobb keszegnek tűnik. Az is, aha. Már a másik botra is érkezett egy jelentkező. Ez az. Na. Év első hala az agyvából. Szép karika. Kösz, hogy jöttél, haver. Küldj el a pontjukat. Most lecserélem az előkét, rakok fel egy jóval kisebb forgot. És megnézem, hogy mik ezek a kis halak, amik a csontit ilyen pillanatok alatt lecsípik. És necél kis tévérkeszeg. Talán majd visszatérek erre a kukoricás módszerre. Tehát egy jó ilyen 70-80 centis kis vékony zsinóron. Kis apró horog. Na nézzük, hogy kis keszeget tudunk-e fogni. De valószínű igen. Azzal nem lesz gond. Jó hosszú előkén. Ahogy lerakom a botot, már is csípi. Rengeteg kis hal lehet itt. Meg is van, úgy érzem. Aha. Itt van a tettes. És necik. Hát itt nagyon csontival nem is lehet horgászni most. Ez elég egyértelmű. Ahogy beroptam, nem telt bele, szerintem 20 másodperc már is megvolt. A tettes. Kis necik vannak itt. Csináltam itt víz alatti felvételeket. Tavaly ősszel rengeteg sneci és kisméretű ilyen dévérkeszeg, vörösszárnyú keszegből orka van itt ezen a részen. Ezt lehet. Hát ez elég eseménytelenül, tehát ez a mostani peca. Kapásaim voltak folyamatosan, csemege kukoricát is csípik. A csontit azt ahogy berom abban a pillanatban, rengeteg kis sneci, kis vörösszárnyú keszeg, dévérkeszeg lehet itt a környéken. Tehát így ilyen etetőanyagos, ilyen csontis módszerrel nagyon nem is érdemes próbálkozni, mert abban a pillanatban lecsípik a kis halak. Úgyhogy csemege kukoricánál maradtam most, de azt is ütik azért, oda-oda csípnek neki. Úgyhogy holnap innen fogom folytatni, a jobbos boton már nincs is etetőkosár, csak ólom. És rakok föl majd ilyen főzött takarmány kukoricát, ezt valószínűleg nem fogja a kisebb keszeg elcsípni. És akkor ez lesz fönt majd a horgon, a másikkal az eredetű kosárral és egy csemegével próbálkozok majd. És ugye mostani pecából már nincs más hátra, mint hogy szórok be egy kevés kukoricát, és akkor holnap reggel pedig folytatása következik majd a mai pecának.